A Mindenki Akadémiája színpadán Orgován Norbert, Star for Life nagykövet. Korunk egyik legnagyobb kihívást jelentő társadalmi problémája a globális egyenlőtlenség. A gazdagok egyre gazdagabbak, a szegények egyre szegényebbek lesznek. Ez ellen, az aggasztó trend ellen úgy tudunk leghatékonyabban fellépni, ha mi magunk nyújtunk segítő kezet a rászorulóknak. Ezért csatlakoztam a Star for Life programhoz. Alaposság, műveltség, megbízhatóság. Ezzel a 3 szóval jellemezte Orgován Norbertet legjobb barátja Bence, akivel egy helyen is dolgozik. Szabad idejükben gyakran együtt sportolnak, túráznak. Sok különböző területen dolgoztunk együtt Norbival, meg sok közös hobbink is van, amit tűzünk. És egyrészt azt látom, hogy nagyon-nagyon sok újat tud nekem mondani, megmutatni. Élmény vele dolgozni, mert amit megbeszélünk, az úgy van, az akkor van, az tök jól sikerül. Azt gondolom, hogy nagyon-nagyon megbízható, tehát hogy nem volt olyan az elmúlt években semmilyen vonatkozásban ne lehetett volna rá számítani, vagy valami ne úgy lett volna, hogy ő azt mondta. Orgován Norbert kiváló eredménnyel végzett az Eötvös Loránd Tudományegyetemen biofizikusként, de nem elégedett meg ennyivel. Néhány év kutatómunka után szögre akasztotta laboratóriumi köpenyét, és új kihívások után nézett. Jelenleg mobilhálózatfejlesztéssel foglalkozik, és a Star for Life önkéntes program keretében Dél-Afrika elmaradott területein igyekszik segíteni az ottani fiatalok életét. Mindig arra törekedtem, hogy tudjam perspektívába helyezni a dolgokat, és hogy globális szemléletet tudjak magamévá tenni, és jobban értsem, hogy mivel küzdenek a világ másik végén, másik felén élő emberek. Ennek hatására egész sok mindent át tud értékelni az ember, és ez történt velem is. Viszont amikor jelentkeztem, akkor valami keveset tudtam Dél-Afrikáról, meg az ottani állapotokról, és nagykövetként nagyon fontos feladatomnak tekintettem, hogy másokat oktassak, ehhez pedig elsősorban magamat kellett képezni és utána olvasni, hogy hogyan tudunk a leghatékonyabban segíteni. Norbert kezdetben nehezen tudta elképzelni, hogy milyen nehézségekkel kell szembenéznie a harmadik világban élőknek. Csak köztük járva döbbent rá, hogy sok minden, amely számára teljesen hétköznapi dolog, nekik szinte elérhetetlen. Ilyen például a lakásokban a fürdőszobai csapból folyó tiszta víz. Sokáig egy viszonylag zárt térben éltem az életemet, és amikor felkerültem az egyetemre, akkor kezdett kitárulni előttem a világ, és elkezdtem jobban és jobban vágyni az új ingerekre, és ez mind a mai napig tart, és szeretem magam mindenféle irányba képezni, és azt gondolom, hogy a nyitottság az egyik kulcs a mindennapjainkban, mert egy egyre gyorsuló világban élünk, és más módon nyitottság és empátia nélkül nem tudunk hatékonyan együttműködni és békésen élni. Mióta Star for Life nagykövetként tevékenykedem, gyakran szegezik nekem a kérdést, hogy miért a távolinak tűnő Dél-Afrika iskoláinak és diákjainak segítünk. Miért nem magyarországi, európai vagy helyi problémákkal foglalkozunk? Előadásomban többek között erre a kérdésre fogom megadni a választ. Orgován Norbert az önkéntesség és a munka mellett arra is szakít időt, hogy saját vállalkozás ötletein törje a fejét. Ezeknek persze valamilyen mértékig mindig köze van az internethez és a mobilhálózat fejlesztéséhez, de ez még nem minden. Norbert ugyanis rajong a kultúráért is. Régóta dédelgetett álma, hogy hivatásszerűen foglalkozzon vele. Volt egy Kultúrfürdő nevű kulturális programsorozat, amit nagyon-nagyon szerettem. Régi török fürdőkbe vagy egyéb jellegzetes budapesti épületekbe vitték el a kultúrát, és családias hangulatban lehetett mindenféle előadásokat hallani. Ez a programsorozat azonban sajnos véget ért, és szeretném majd én magam újraéleszteni. Alapos, művelt és megbízható. Ezt mondta Norbertről néhány perccel ezelőtt legjobb barátja. Most kiderül, ő melyik 3 szóval jellemezné magát. Az egyik mindenképpen a kíváncsiság. Érdekelnek a világ dolgai, hogy mi hogy működik, hogy hogyan gondolkodnak emberek,
és hogyan éreznek, és hogyan élik a mindennapjaikat a világ különböző pontjain. Ezzel valamelyest összefügg a nyitottság, ami elengedhetetlen ahhoz, hogyha mondjuk új információ, vagy vélemény, vagy ötlet ér, akkor ezt be is tudjam fogadni, és akár, hogyha szükség van rá, akkor a saját véleményemet azt felül tudjam bírálni. És akkor ezzel is összefügg, illetve minden összefügg, akkor ez a rugalmasság, hogy arra törekszem, ha bár ez nem mindig könnyű, hogy különböző helyzetekben és rugalmasan tudjak viselkedni, hogy adaptálódjak, hogy helyt tudjak állni. A színpadon Orgován Norbert, és témája a Star for Life önkéntes program Afrikában. A Star for Life oktatási, motivációs és AIDS prevenciós program elsősorban Dél-Afrikára fókuszál. 2004-es megalapítása óta több mint 300 000 diák továbbtanulását segítettük. A sikerek ellenére is sokszor szegezik nekem a kérdést, hogy miért éppen Dél-Afrikának segítünk. Válaszaim a következők. Elsősorban azért, mert felelősek vagyunk a fennálló helyzetért. Az európai kolonizáció során szörnyű történelmi igazságtalanságokat és elnyomást szenvedtek el a helyiek, amelynek hatása mind a mai napig megmutatkozik abban, ahogy az emberek a hatalomhoz, önmagukhoz és másokhoz viszonyulnak. A másik érvem, hogyha megnézzük a statisztikákat, nyilvánvalóvá válik, hogy mennyivel rosszabb a helyzet Dél-Afrikában, mint Európában bárhol. Bármilyen statisztikát is nézhetünk. Elsőként vegyük például az AIDS-szel és a HIV-vel kapcsolatos számokat. Világszerte ez az ország az, ahol a legtöbben élnek AIDS-szel, ami hatalmas terhet ró az egészségügyre és a nemzetgazdaságra. Ezen kívül Dél-Afrika az az ország, ahol a legnagyobb az egyfőre eső gyilkosságok száma. Ezen túl lesújtó a foglalkoztatási statisztika is, és hatalmasak az egyenlőtlenségek az országon belül. Ehhez a ponthoz kapcsolódik a harmadik érvem, miszerint érdekünkben áll segíteni Dél-Afrikának. Érdekünkben áll segíteni, hiszen hogyha instabilabb lesz az ország, azt előbb-utóbb mi is meg fogjuk érezni. Ma már egy globalizált világban élünk, és nem mondhatjuk azt, hogy bármi is történik a világ másik felén, az bennünket nem érint, nincs közünk hozzá, hozzánk nem érhet el. Nagyon is elérhet, gondoljunk csak a Közel-Keletre és az ott zajló történésekre, és azok hogyan befolyásolják a mindennapi életünket. Tehát érdekünk a stabilitás, és ezért tennünk is kell, és érdemes időt, energiát és erőforrásokat fektetni abba, hogy Dél-Afrika helyzete stabilizálódjon. A negyedik érvem az, hogy Dél-Afrika hatalmas kiaknázatlan potenciálok országa. Területileg Európa 10%-ának megfelelő nagyságú országról beszélünk, ahol ráadásul 55 millió ember él. Ezek az emberek most kezdenek felemelkedni, most erősödik a középosztály, így aztán segítségünkkel egy virágzó ország indulhat el a maga fejlődése útján. De hadd beszéljek kicsit részletesebben az első két érvemmel kapcsolatban. Az apartheid, azaz a rasszok szerinti szegregáció intézményesített formája 1948-tól 92-ig tartott Dél-Afrikában, amikor is a 9%-nyi fehér kisebbség teljes elnyomásban tartotta a helyi színesbőrű lakosságot. Olyannyira, hogy megfosztották őket földjeiktől, jogaiktól, önbecsülésüktől és lehetőségeiktől is. Ugyanez az időszak Nelson Mandela 1992-es színre lépésével véget ért, azonban ennek az időszaknak a következményeit mind a mai napig nyögi az ország. Ezeket a szörnyű igazságtalanságokat, amiket a helyi lakosok az elmúlt 50 évben elszenvedtek, az azóta eltelt időszak elégtelen helyre tenni. A második érvem a statisztikákra vonatkozott. Dél-Afrikában 7 millió ember él HIV-fertőzöttként AIDS-szel. Ez azt jelenti, hogy 7 millió ember él szerzett immunhiányos tünet együttessel, ami hatalmas terheket ró a nemzetgazdaságra és az egészségügyre, amellyel maga Dél-Afrika önmagában nehézkesen tud megbirkózni, ezért jobban tesszük, hogy segítünk nekik. Sajnos az új HIV-fertőzések száma évről évre nagy, és nagyon nehezen sikerül csökkenteni. Ennek részben az az oka, hogy az egészségügyi tárca nem megfelelő nyilatkozatokat tesz, részben pedig Dél-Afrika legelmaradottabb régióiban a mai napig nagyon súlyos tévhitek élnek, nagyon keveset tudnak az emberek a HIV-ről és az AIDS-ről,
És a tévhitek között vannak olyan szörnyűek is, mint például, hogy az AIDS-szel érő ember meggyógyulhat, hogyha szűz fiatalokkal szexuális kapcsolatot létesít. Megrázó. Szerencsére azonban pozitív változások is elindultak, állami gyógyszertámogatásokkal és antiretroviális kezelésekkel az anyáról magzatra történő vírusátadás ma már nagyon ritka. Miután sorra vettük a 4 érvemet, azt hiszem, hogy nem maradhat többé kérdés, hogy Dél-Afrikának segítenünk kell. Az igazi kérdés, amit fel kell tennünk, hogy hogyan segítsünk, hogy mi a segítségnyújtásnak a leghatékonyabb módja. Ezt a kérdést Nelson Mandela szavaival összhangban a Star for Life is úgy válaszolja meg, hogy az oktatás a válasz. Az oktatás a leghatékonyabb fegyver, amivel megváltoztathatjuk a világot. Éppen ezért a Star for Life arra helyezi a hangsúlyt, hogy Dél-Afrikában iskolák működését támogassa, a legtehetségesebb diákok továbbtanulását segítse egyetemeken, illetve Star for Life coachokat küld ki minden iskolába, akik életvezetési tanácsokkal segítenek a fiataloknak. Az egész Star for Life programnak egy központi eleme, hogy a diákok önbecsülését próbáljuk meg helyreállítani és növelni, mert abban hiszünk, hogy ezzel egy sor pozitív változás indulhat meg. Megváltozik a fiatalok életszemlélete, megnő bennük az igény az egészséges élet iránt, ennek megfelelően többet fognak tudni az AIDS-ről és a HIV-ről, befogadóbbak lesznek, és ezzel párhuzamosan figyelni fognak arra, hogy felelősségteljes szexuális életet folytassanak, és a tanulmányai eredményeik is nőnek. Nagykövetként 3 iskolával való kommunikációért felelek. Ezek mindegyike Dél-Afrika legelmaradottabb részén, KwaZulu-Natal tartományban helyezkedik el. A 3 iskolát és közel 1500 diákját egy kisebb csapat tagjaként még májusban meglátogathattuk, amely látogatásnak elsősorban az volt a célja, hogy személyes ismerettségekre tegyünk szert, megismerjük a tanárokat, a diákokat, felmérjük a helyi állapotokat, hogy mik a segítségnyújtásnak a leghatékonyabb formái, illetve szerettük volna testközelből látni, hogy a diákok szintjén, a helyszínen hogyan működik a Star for Life program, hogy milyen segítséget nyújtanak a Star for Life coachok a fiataloknak. Részt is vettünk több foglalkozáson, és nagyon üdítő volt látni, hogy mennyire profik és fiatalosak és lendületesek a coachok, akik életvezetési tanácsokat adnak a fiataloknak. Minden korosztályt a koruknak megfelelő témával szólítják meg. A legfiatalabbaknak például beöltöznek nyuszi jelmezbe, és szórakoztató módon okítják őket angolra, táncra, a zene szeretetére és egyebekre. Aztán az egyel idősebb korosztályt arra bátorítják, hogy fogalmazzák meg az álmaikat, a vágyaikat, a célokat, amiket szeretnének elérni, hogy ezeket vállalják fel, álljanak ki a többiek elé, és mondják el, hogy hogyan tervezik megvalósítani azt az álmot, állítsanak fel egy akciótervet, amin végigfutva ténylegesen elérhetik a célt, és vegyék tudomásul, hogy a cél eléréséhez néha lemondásokra van szükség. Ez rendkívül jól működött, és nagyon üdítő volt látni, hogy mennyire motiváltak, ambiciózusak és céltudatosak már egészen fiatal korban a diákok. A megint idősebbeket a HIV és az AIDS veszélyeire oktatják, felhívják a figyelmet, hogy hogyan lehet elkerülni, egészséges, felelősségteljes szexuális életet élni, illetve megosztják, hogy hogyan lehet HIV-fertőzöttként is teljes értékű életet élni. A legidősebbeket korábbi társaik szólítják meg, akik az egyetemekről mennek vissza, és mesélnek arról, hogy a felsőoktatás mennyiben változtatta meg az életüket, és arra bíztatják őket, hogy minél többen válasszák a továbbtanulást, ha csak tehetik. A Star for Life coachok vezette foglalkozások után a diákok különböző performanszokkal vártak bennünket. Énekekkel, táncos előadásokkal, szavalással. A legtöbbjük nagyon fiatal volt, és közülük például az egyik nagyon karizmatikus, óriási tehetség arról szavalt, hogy mit jelent büszke dél-afrikainak lenni. Nagyon megindító volt az előadása,
és nagyon megrázó is, amikor külön kitért arra, hogy elítéli a xenofóbiát, azaz az idegengyűlöletet. Ez rávilágított arra, hogy már ilyen fiatalon is ilyen problémákkal és fogalmakkal kell megküzdeniük, mint az idegengyűlölet. Diákok egy másik csoportja osztálytársaik elé kiállva arról mesélt, hogy a gyerekbántalmazásnak milyen különböző fajtái vannak, hogyan lehet ezeket felismerni, és mit tehetnek, hogyha azt látják, hogy egyik társuk áldozatul esik, vagy őket magukat bántalmazzák. Ez is rendkívül megindító volt, hogy 10 éves kor körül ilyen problémákkal kell szembesülniük a diákoknak. Ebből következik, hogy nagyon gyorsan fel kell nőniük a dél-afrikai fiataloknak. A gondtalan és felhőtlen gyermekévek gyakorlatilag nem léteznek számukra. Ugyanakkor rendkívül ambiciózusak, motiváltak, és csodálatra méltó, hogy milyen életörömmel tudják élni az életüket. Dél-afrikai kintartózkodásunk során találkoztunk az egyik általunk támogatott diákkal is. Tanulmányi eredményei az egyik legjobbak voltak, egészen kiemelkedőek. Ő Mafuleka, akit többek között támogatunk egyetemi tanulmányaiban is. Egy rendkívüli fiatalember, aki kommunikációs szakirányon tanul, és gyakorta visszajár azokba a közösségekbe, amikben felnőtt, amik eljuttatták oda, ahol most jár. Ilyen formán egy közösségi vezetővé kezd előlépni, aki lassanként segít felemelni azt a közösséget, amiből érkezik. Ez rendkívül fontos számunkra is, hiszen így lesz a program fenntartható, hogy saját lábukra tudnak majd állni az iskolák, hogyha ilyen közösségi vezetők lesznek, akik folyamatos jelenlétükkel és ösztönzésükkel és tapasztalatukkal segíteni tudják a közösségeket. Először meglátogattuk a családi házban, ahol nevelkedett, ahol korábban élt. Ez egy gyüledező oldalú vályogkunyhó Dél-Afrika legelmaradottabb tartományában, ahol pár négyzetméteren összezsúfolódva éltek 5-6-an. Ehhez képest most Mafuleka Dél-Afrika második legnagyobb egyetemén tanul, melynek kampusza olyannyira pezsgő és vonzó és színes, hogy én magam is azt gondoltam, hogy szívesen tanulnék itt. Úgyhogy arra bíztatom a kedves nézőket, hogy gondolják el, hogy micsoda kontrasztokat élhetett meg ez a fiú, és hogy milyen lehetett ilyen változásokat átélni. Egészen fantasztikus, és rendkívüli, egyértelmű és nagyon pozitív visszajelzés számunkra, hogy a Star for Life program jó úton halad. Szerencsés továbbá, hogy az utóbbi időben több jelentős sikert könyvelhettünk el. A 3 általunk közvetlenül támogatott iskola egyikébe sikerült bekötni az internetet. Az iskolák támogatási keretét sikerült kibővíteni, a Star for Life coachok gyakrabban járhatnak az iskolákba, és ebből láthatóan rengeteget profitálnak a diákok. Segítkeztünk, és anyagi támogatást juttattunk egy ballagási ceremónia megrendezéséhez is, ahol a fiatalok utoljára összegyűlhettek, áttekinthették a mögöttük lévő megtett utat, és közösen kijelölhették a jövőbeli célokat, és ünnepelhettek egy kicsit az elkövetkezendő nagy kihívások előtt. Szerencsére a programot népszerűsíteni is sikerült, ez egy nagy célom volt Star for Life nagykövetségem idején. Amellett, hogy minden alkalmat megragadtam, hogy emberekkel beszélgessek a programról, Dél-Afrikáról, a fiatalokról, motivációjukról, hogy ez hogyan viszonyul az európai viszonyokhoz, többek között elindultam a hosszú távú triatlon országos bajnokságon, melynek célja előtt fragba és cilinderbe öltöztem, hogy a célvonalat már nem magánemberként, hanem Star for Life nagykövetként szakítsam át. És így a magamra vont média figyelmet azt átirányítottam a Star for Life programra, a tevékenységre, a sikerekre és a teendőkre, amik még ránk várnak. Ilyen teendőkből rengeteg van még. Sajnos szembesültünk azzal, hogy az iskolák egy részében az ivóvízhiány komoly probléma. Leginkább esővizet isznak, amikor viszont szárazság van, akkor egy kútból kényszerülnek inni, aminek a vize enyhén sós. Képzeljék csak el, borzalom lehet. Sajnos a problémát megoldani rendkívül költséges, még számunkra sem állnak rendelkezésre az erőforrások, de dolgozunk azon, hogy egy megfelelő megoldást találjunk. Szeretnénk továbbá a már
internethez csatlakozott egy iskolán túl a másik kettőt is csatlakoztatni az internethez, hiszen manapság ez abszolút elengedhetetlen. A diákoknak tudniuk kell kezelni a számítógépet és az internetet, hogyha egyetemre szeretnének menni. Ez a probléma is kihívásokat tartogat, ugyanis egy nagyon elszigetelt régióról van szó. Sajnos kintartózkodásunk alkalmával meglehetősen kevés alkalom nyílt a diákokkal való interakcióra, de az egyik ilyen volt, amikor velük együtt táncolhattunk. A közös táncolást megelőzően többször bemutatták nekünk, hogy milyen az ő táncuk. Rendkívül izgalmas volt. A korábbi diákon talán láthatták, hogy lábukat az ég felé lendítve, lendületesen, energikusan, igazi életörömöt demonstrálva táncolnak. Később bevontak bennünket is a táncba, természetesen nem a zulu táncot próbálták nekünk megtanítani, hanem egyszerűen egy kis közösségi program keretében egy vidám zenére táncolgattunk együtt. Ez egy olyan közösségi élmény volt, ami közelebb hozott bennünket a diákokhoz, és reméljük, hogy a közeljövőben alkalmunk nyílik még ilyen kapcsolatépítésre is. Említettem, hogy támogatjuk a diákokat az egyetemi továbbtanulásokban is. Ehhez különböző motivációs leveleket kérünk be tőlük, amelyekhez különböző kérdéssort írtunk, amivel az a szándékunk, hogy minél jobban megismerhessük a diákokat, a későbbiekben elérhessük őket, interjút készíthessünk velük, így személyesebbé tudjuk tenni a programot. Így aztán azt reméljük, hogy még több ember érdeklődését és együttérzését tudjuk majd kiváltani. Szeretnénk persze tovább népszerűsíteni is a programot, és minden alkalmat megragadunk, hogy a széles közönség előtt beszéljünk a programról. Az iskolákban járva láttuk, hogy az iskolaépületek felszerelése szegényes és eléggé hiányos, és ezért szeretnénk könyvadományokkal és további számítógépadományokkal is támogatni az iskolákat. Erre is rendkívüli szükség lenne, és bízunk benne, hogy ahogy egyre több ember figyelmét felkeltjük a programra, csatlakoznak majd további és további támogatók. Még egy nagyon érdekes élményt szeretnék megosztani. Az 1500 diák előtt volt alkalmam többször is beszélni, kisebb részletekben, ahol megosztottam többek között azt, hogy mi a legfontosabb dolog, amit tanultam az egyetemen, mi a legfontosabb dolog, amit tanultam a munkahelyen, és egyéb bölcsességeket, amikről azt gondoltam, hogy a diákok hasznát vehetik. Mégis a beszédem közben azt kezdtem érezni, hogy ők sokkal többet tudnának nekem mondani. És ez az érzés a mai napig megmaradt, és azt is elkezdtem érezni, hogy ettől a programtól én sokkal többet kaptam, mint amit a legjobb szándékom szerint bele tudok tenni, amit érte tudok tenni. Ez egy ilyen nagyon furcsa kettősség, ami azzal a végső tanulsággal szolgál számomra, hogy másokat segíteni megéri. Megéri másokat segíteni, mert együtt épülünk, mindenfél épül, mindenfél hasznára válik, hogyha összefogunk és segítjük a rászorulókat. Köszönöm a figyelmet! A Mindenki Akadémiája ön előtt is nyitva áll. Várjuk előadók és nézők jelentkezését is.